Hey, ez a kora reggel! Ügésíti az embert! Reggel 6-kor kapkodok, hogy időben elpakolok. Mire az asszony leér, már tiszta az edény. Azt a részván fütyülő rézangyalát! Itt van az év neje! Elveszem a vizet ide vele. A few moments later. Ide hallgass, Irma! Szívemnek van egy kínja. Elmennék az ökrökkel tekére, ígérem, itthon vagyok ebédre. Szó sem lehet róla, Béni. Nem mehetsz tekézni. De kedvesem, akkor én elkeseredem. Az senkit nem érdekel. Ebben a házban egy férfi keze kell. Áttáltam már épp elég férfi kezet. Én ma tekézni megyek. Ej, te ökör! Vágd le a füvet, de tüstént, különben itthon maradsz, te buta paraszt. Favágás, kőfejtés, vár rád a házfestés. Etesd meg az állatot, tudom, ki nem állhatod. De nem úgy, mint legutóbb. Csináld rendesen, te tulok! Álljon meg a menet, asszony! Nehogy már a nyúl vigye a vadászpuskát! Most azonnal nekilátsz, vagy a bankkártyát kelete eléri a maximumát. Rendben, de ez rengeteg. A munkában elveszek. Segítséget kérhetek? Felőlem, de a munka kész legyen. Nem maradj soká, mindjárt kezdődik a Szulejmán. Hozzá nasit, magyit, ropit, csokit és egy kis szotyit. Gyere! Sétáltasd meg, tigrist, be ne csináljon nekem! Ó, egek, hogy lüktet a fejem! Nézd csak, állatkám! Ezt a nőstényt bevállalnám. Ára, hogy nem lehet. Irma. Kinyírna. Menjünk az étkezdébe. A gyomromnak épp ez kéne. Ez itt a Kőkabicsi kockai kajálda. És ott egy tulok, akit szerencsére ismerek. Ő majd talán segít nekem. Hely, pajtás! Kéne kölcsön egy ecset, mert az asszony eltemet. Kéne egy kis segítség, a munkát már is el kéne kezdeni. Meggondolom, de nem lesz ingyen, készülj fel. A való világban semmi sincs ingyen. De nem a villába, ne élj álomvilágban. Hát, mit kérsz cserébe? Ülj bele egy cserébe. Itt pattogsz itt, mint egy gumilabda, vigyázz, mert ez a kéz arcon csapna. Jól felpumpáltad magad, te keréb. De ide nem elég egy ilyen veréb. Mindjárt mutatok én neked olyan verebe. Gyermekeim, terjedjen az áldás, mint mamámnál a málás. Szeretet honoljon felétek, ne verőköllel mások fejében. Most pedig fogjatok kezet, és a béke legyen veletek. Tudod, Béni, mindig is vártam egy lapátra. Na de sosem az olcsó fajtára. Ha csak ennyi kell neked, beszerzem. Aztán indulhat a munka, hogy este elmestek a tekeklubba. Meanwhile. Na de kérem, ez a kedvenc részem! Asszony, ne zavarj! Nagy a baj, kell a távrecsegőm, mielőtt ellep a vesekő. Hello, can you hear me? Anya, te vagy az? Add már apát, kéne egy lapát. Anya, azt mondtad, de álltál. Nem fogsz többet felszínni semmilyen kreálmányt. Ha? Halló, apa? Halló, itt a kőfalu. Hallasz, fiam? Atyám,
Isten eltesse először is, másodszor. Apátja nincs? Fiam, születésnapom azóta nincs, mióta megszülettél. Minden pénzünkből kiettél. Viszont lapát az csak akad a pajtában, ha meg nem etted a nagy étvágyban. 2 hours later. Apám! Ácsi, a lapát nem távozik csak úgy. Lássuk, mit adsz érte, te kis ficsú. Kihívlak egy sajön leszámolásra. Kongéitámpáj! Felteszem ezt a nyakláncot a lapátért! Mi az a saloni ostoba gyerek? Az idő viszont meleg? Kéne valami, ami a házam lehűti. Mi is az? Légkondi. Rendben, Frédit megkeresem. Ő majd segít nekem. Sietek vissza, remélem hamar meglelem.